Mehet. Tessék ledőlni. Most! Ugyanúgy áll a fogadásából. Most! Bocsánat, szép volt, ahogy biztosítottad. Most! Úgy van. Hanyat nem fordul. Az utolsó kettőnél. Most! Úgy van. Most! Úgy van, gyönyörű volt. Most! Nem lába, dőlj már ki a... Egy fekvő. Ez ilyenkor tényleg? Most! Szép volt, igen, igen! Jó. Most! Úgy van, úgy van, úgy van, ott marad. Most! Most! Gyönyörű volt, Boldi! Most! Úgy van. Most! Mi van, Zoli? Mi van, Zoli? Béla villám. Béla közel van már. Most! Na, ez már 2 fekvő támasz. Ez már 2 fekvő támasz. Nekem papíron, filmem van róla. Most! Most! Úgy. Nem van nyomva. Aha. Na jött a kamera, majd megnézem. Most! Fogjuk meg! Várjál még egyet, bocsánat, rosszul rúgtam. Most! Kell az a torta. Fogd meg! Szép volt. Ez már második. Nem, most jön az utolsó 2, most jön a torta. Most! Úgy van. Egyet meg kell tudni. Most! Nálam nincs torta. Nálad nincs. Te akkor te sütsz, te nem tudod megfogni. Most! Jaj. Megvan. Filmem van róla, apám. Most! Hát ez egy egyéni végrehajtás volt, de megvan. Most! Megfognom kell a torta Andorban. Hát akkor tessék, csinálj érte valamit. Most! Boldi. Ez a gól.